kifejezetten motorkerékpárosok számára, ahol a jogosítványa a motorkerékpárral rendelkező már gyakorló motorosok továbbfejleszthetik a hétköznapban használható anyaggal a tudásukat. Fékezésekkel, manőverezésekkel foglalkozunk, illetve olyan szituációkkal, amelyek a forgalmi helyzeteknél előadódhatnak, veszélyhelyzetek, és azok elhárítása a cél. Elsősorban arról szól a történet, hogy amit megtanultak a motorkerékpár vizsga érdekében, azon az alapon tovább lépve, azon az úton tovább haladva, kialakítunk bennük egy olyan magabiztos viselkedést, ami veszélyhelyzetek esetében nélkülözhetetlen, hogy megőrizzék a hidegvérüket, tudják, hogy mihez kell nyúlniuk, hogyan nem szabad reagálni, és mi az, ami esetleg kiúszhatja őket ebből a helyzetből. Természetesen 1000%-os gyógyszer nincs semmire, de több olyan technikai tanácsot tudunk adni, amelyekkel megelőzhető egy gyalogos elgázolás, egy hirtelen kicsúszásos baleset, egy testsúly áthelyezés hiányából adódó feldőlés. Milyen jellegű gyakorlatok ezek? Milyen hosszúságú pályán hogyan kell teljesíteni? A pálya paraméterei adottak, ez gyakorlatilag össze van építve a hagyományos, úgy gondolom 50 méteres hosszúsággal kialakított motorkerékpáros gyakorlópálya, ki van egészítve, ráépítve egy emelkedős gépkocsi gyakorlós pályával, és ennek megfelelően helyeztük el oly módon a feladatokat, hogy tudjuk azokat a szituációkat szimulálni, amelyek a forgalmi helyzeteknél előadódnak, és ezeket gyors reakcióval el tudjuk hárítani. Mi a tapasztalat, mennyire ügyesek, rutinosak a mai motorosok a forgalomban? Rendkívül változatos a kínálat. Nagyon sok olyan motorossal találkoztam, aki 35-45 éves korában kezdett motorozni. Ő bennük kialakult már egy közlekedési kultúra. Csak ez a közlekedési kultúra nem a motorkerékpárhoz köthető, hanem egy gépkocsi, vagy adott esetben tehergépkocsi vezetéshez, és teljesen máshogy áll össze a fejükben ez az egész rendszer. Egy motoros gondolkodásának sokkal preventívebbnek kell lennie, sokkal előrelátóbbnak kell lennie, sokkal hamarabb le kell reagálni azokat a még ki sem alakult helyzeteket, amelyek a következő pillanatban már esetleg a vesztét okozhatják. Itt most, a mai gyakorlaton mi volt a tapasztalat? Én például láttam egy motorost, aki nem elesett, de azért feldőlt. Az a feldőlés úgy gondolom, hogy az velejárójának a gyakorlásnak. Itt a legnagyobb sebesség a fékezés és vészhelyzet gyalogos kikerülésnél 50 km/h. Ez nem kicsi, de azoknál a manővereknél, és itt történetesen egy elesés és megcsúszás sem történt, meg nem is szokott, hiszen a nagyobb sebességnél a motorkerékpároknak az egyenes futása is jobb. A lassú manőverezéseknél, ahol a sebesség körülbelül vetekszik egy kerékpároséval, 10-15 km/s sebesség, itt történhet meg az egyensúly elvesztése. És pontosan ezt akarjuk gyakorolni, hogy a kis tempójú motorozásoknál hogyan lehet a motorkerékpároknak a stabilitását megőrizni, illetve növelni azáltal, hogy megfelelő hátsófék használata, a testsúly áthelyezés mellett hogyan tudjuk a lassú, viszonylag meredek, szűk manővereket végrehajtani. Igazából ez az egyik legfontosabb teendőnk a mai nap.